Sziasztok, itt egy újabb videó szélvésével. Egy olyan videó vagyok, pedig a Szilvi. Most egy ilyen nyugodó-kihívásos pózokat. És az ilyen nyugodó-kihívást fogom nektek elkészíteni. Meg szeretném nektek mutatni, hogy milyen pózokat teszünk. Jó? Még. Most próbáljuk ki. Oké, szóval az első ez lesz, oké. Most visszarakom ide a kamerát, és most fel fogom menni az ágyra, amit láthatok. Így van, lábokat. Na. Így. Kezdjük már itt a lábuk között. Így a közben. Menj már egy oldalra. Így oldalra, nem? Na, jó, már csináljuk így. Várjál, ne! Ne tessenek a kezétekkel, és akkor úgy. Én nem bírom magam. Olyan könnyűre fülünk, de úgy tiszta könnyűre fülünk, meg is. Na, így. Így már, na! Feladjuk. Na hát, ez nem annyira jól sikerült, mint vártuk. Oké? Következő. Az biztos. Ez könnyű. Még. Hát. Ezt. De ugyanaz. Nem voltjuk. Na ez lesz. Nem! Na, de ez se neked. Na, én nem csinálom. Csinálj meg egyedül. Akkor ezt nem csak, hogy csinálják azt, amit én mondott. Ugyanaz igazából. Nem, de gyere, akkor megcsináljuk. Na. Csak fordítjuk. Akkor ugyanez. Igen, csak így most felfele kell nézni. Hát először is sikerült valami féljesen, de... Megpróbáljuk. Te is csinálj. Hogy ide tudod. Tedd fel így a lábod. Vigyázz, kezed. Kell mutatni. Úgy. Daj. Oda kezed. Nem menj már. Úgy. Hát de te! Úgy. Ennyire. Hagyj a kezed. Úgy. Akkor egyszer a két. Így, és akkor középre feled áll. Gyere, sosá! És kész! Oké. Megcsináltuk. Egyet eddig csak. De még van több. Igen. Ezt. Na. Oké. Az lesz a következő. Mit foglak ide? Te bírsz engem. Nem, te bírsz engem. Te vastagabb vagy. Mindig mozog. Oké. Figyeljétek már. Várjál, úgy már. Úgy, várjál itt a fejem. Állj a fejem közé. Ó, az milyen kis perverizmus. Állj a fejem közé. De nem úgy, nem akarom látni a sunyát. Látod, az hogy áll? A lábával? Így, igen. Hátra dől, itt a lábam. Félek. Jaj, akkor inkább pénztartanak téged. Próbáljuk ki úgy. Na, nem, várjál, nem. Erre még egyszer. Nem azt mondom, hogy így. Várjál, a lábodat megfogom. Így. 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 Így
Így, engedd el magad. Úgy. De azt mondja, ide rakd. Ne hasonlját, ezt kell ide. Akkor ide rakom. Gyűjj le. Engedd el magad. Majd egy kicsit rendet kell rakni. Akkor most próbáljuk meg fordítva. Igen. Rendben? Na, sírj már. Így? Ragd már a lábom. Úgy, igen, és akkor... De elengedsz! Na, de ne engedj el! Folyamra rálettél! Minek hogy sikerült? Úgy nem, hogy fogod a lábam. Hagyjuk, feladjuk! Feladjuk! Nem, én megpróbálod rajtam. Megvan úgy, hogy csinálja, igen, állj be. Így. És akkor jöhet. Engedd el magad. Majdnem, nem, még egyszer. Utolsó próba. Igen. Egy-kettő, három. Jaj! Oké, nem tudom, De megvolt. nem engedted el. Én úgy éreztem, hogy ez megvolt, nem? Oké, keressünk még egy. Ott. Segít kell megtartani. Fogom el. Elveszek a